Sziasztok nyulászok! Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Nem csak nyulászokat, hanem kezdőket, nyúltenyésztőket, nyúltartókat, illetve mindenki mást, aki szeret az állatokkal foglalkozni. Hát most egy olyan témát hoztam nektek, hogy kezdő vagyok nyulászként, és nyulat szeretnék tartani. És bár volt már hasonló videó a csatornámon feltéve, de én úgy gondolom, hogy sok minden kimaradt még akkor, azokból a gondolatokból, amit szeretnék megosztani veletek, hogy mivel érdemes, hogy érdemes elkezdeni egy nyúltartást, nyúltenyésztést, hogy vágjunk bele, és a többi, mire kell figyelnünk, hiszen ezek nagyon fontos dolgok. De még mielőtt belekezdünk, szeretném megmutatni nektek a lefiolt, Isten kegyelméből, két lepketarka nyulam is, pedig már lemondtam róluk, ha emlékeztek a korábbi videókba, bár ők nagyon készültek, nagyon-nagyon készültek, és végül meg is lett a végeredmény. Na, megpróbálom nektek megmutatni. Először itt próbálom itt felhúzni ezt a képernyőzárat, mert hát természetes, hogy miért is engedné, hogy könnyedén fel megnyissam. Aha. Itt már jó lesz. Nem tudom, mennyi mindent fogtok látni. Talán itt mutatom meg, kettő is. Itt az egyik. Tiszta zsanetteket, fiat, nézzétek. Tehát a zsanett ugye, amikor az apja lepketarka, az anyja is lepketarka, csak ilyen feketébe jönnek ki. Nézzétek, ők egynaposak. Ma vettem őket észre. 6 darab. Itt szintén, nem tudom mennyire adja vissza a kamera nektek, itt szintén van 6 darab, vagy 7. Ez viszont már az anyjuk. Ez az anyukájuk. Hát most nagy melegben van. Jaj, nagyon nagy melegben van, pedig még nincs olyan nagyon nagy meleg, ez pedig a zsanetteknek az anyja. Látjátok, tiszta fekete, azért hívjuk zsanettnek. Úgyhogy hát nagyon örültem nekik, mivel hát nem volt egy csúcsszaporulat az idén lepketarkából, de próbálom akkor megfordítani újra a kamerát, feloldani a billentyűt, meg is van. Tehát nem volt olyan nagy szaporulatom lepketarkából, és hát az igazság az, hogy bár volt egy nyulam, ami kétszer is fialt, ez az anyanyúl, és mind a kétszer szétdobálta a kicsiket. Most a harmadik esélyt adtam meg nekik, mivel hogy jó vérvonal az anya, bízok benne, hogy fel fogja nevelni. Ezt ezzel is bíztatnálak titeket, hogyha kétszer is rosszul fiat, adjatok neki még egy esélyt, hogyha fontos nyúlról van szó. Ha annyira nem fontos, akkor természetesen nem. Itt felírtam magamnak egy lapra a pontokat, hogy mire érdemes odafigyelni, mikor belekezdesz egy nyúltenyésztésbe, vagy nyúltartásba, és a pontok alapján, tehát felolvasom, amiket ide leírtam, és még próbálom nektek egy kicsit illusztrálni is a pontokhoz való szavaimat, hogy mire is gondolok, hogy egy picit átláthatóbb legyen, és jobban meg tudjátok érteni, hogyha tényleg el akartok kezdeni nyulat tartani, akár most, vagy már tartasz, és stb., hogy bízok benne, hogy sok olyan jó ötletet fogok nektek adni, vagy tanácsot, ami által segítem majd a jövőbeli munkátokat. Az első kérdés, amit ide felírtam magamnak, hogy milyen helyed van. Tehát ugye ahhoz, hogy nyulat tudjunk tartani, először is körbe kell néznünk az udvaron, hogy van-e a nyúltartásra alkalmas olyan helyünk, ahova kececet be tudunk állítani, vagy van disznóul, amit el tudunk különíteni, és nagyon-nagyon fontos, hogy ez a hely, ez olyan legyen, és itt próbálom is mutatni nektek, hogyha nem is építesz ilyen félereszt, mint amit én építettem magamnak, akkor legalább olyan legyen, hogy árnyékos legyen. Az árnyék az elsődlegesen nagyon fontos. Itt megmutatom nektek, hogy mekkora egy fa van itt nekem. Remélem valamennyire visszaadja a videó. De próbálok a másik oldalról ráközelíteni. Tehát nézzétek. Ez egy hatalmas nagy fehér eperfa.
Látjátok, szinte a fél udvart beteríti. Enélkül a fa nélkül, így is meleg van a nyulaknál. Most a napon kb. Nem tudom, 30 fok van. Árnyékban vagy 28, de itt a fa alatt csak 25. Tehát az árnyékban úgy gondolom, hogy például itt ez alatt a féleresz alatt. A fák alatt mindig sokkal, de sokkal hűvösebb van. Tehát ha nincs ilyen, akkor van egyáltalán olyan épületed, ami hűvös, betonos, vagy valami hasonló építésű, mint például, amit most a fűrjeknek alakítottam át, tehát egy ilyen hasonló helyiség, meg is mutatom nektek, aki még nem látta, főleg azoknak. Itt egy kicsit fog visszhangozni most. Fú, látjátok? Mennyi légy? Itt este pervetezni fogok, mivel muszáj vagyok lepervetezni. Itt úgy látom, bőséges aratás lesz, a nagy melegtől bejönnek a hűvösre. Tehát egy ilyen helység, ahol nyugodtan tudod tartani, nyugodtan tudod tárolni a nyulaidat. Különben kész, a nyulaid meg fognak dögleni. Hogyha, vagy pedig szenvedni fognak rengeteget. Tehát, hogyha megvan a megfelelő hely, akkor ugye a következő lépés, hogy megfelelő ketreceket készíts nekik. Na most itt raklapból csináltam ketrecet. Ez volt az első, pontosabban a második próbálkozásom. Hát nem vagyok vele megelégedve. Nem végeztem egy precíz munkát. Itt látszik is a sarkokon, meg hogy el vannak tolódva az ajtók. De ettől függetlenül, tehát magának a célnak tökéletesen megfelelt évek hosszú során. Bár az idén már beterveztem, hogy szét fogom bontani, mert ebben nagyon-nagyon szeretnek előszeretettel belejönni az egerek. De hogyha csak raklapod van, akkor is meg tudod csinálni. A raklap adja a méretet, tehát ugye 1,20-as a raklap általában, abból a legolcsóbb mindig egy ketrecet elkészíteni. Én teleajtókat csinálok, mivel akkor 3 szintet tudsz egyszerre nyitni, de csinálhatod 2 szintesre is külön ajtókkal. A lényeg az, hogy megfelelő élettér legyen a nyuszinak. A megfelelő élettér, itt azt mondom, hogy legalább, még ha kis testű nyulat is fogsz tartani, akkor is legalább 1 négyzetméter. Ez mindenféleképpen fontos. Jó, de mutatom, hogy amikor aztán itt teltek az évek, akik már látták a videóimat, azok tudják, de akik nem, akkor mutatom nekik, hogy miért gyártottam le már a legutoljára. Ez 2022-ben lettek ezek a ketrecek megcsinálva. Itt akkor már esztétikai alapokat is figyelembe vettem, hogy azért már mutatós is legyen, illetve praktikus is. Itt is javasolnám legalább az 50 centi felmagasságot, hogy minél nagyobb légtér legyen, és akár 1 métersze 80-70 centi, 75 centi legyen maximum a mélysége a ketrecnek. Ettől mélyebb ketrecet ne csináljatok, és ha nem teleajtósra csináljátok, akkor nagyon kellemetlen lesz a kipucolása a ketrecnek. Mint látjátok, én azért csinálom teleajtósra, mert a teleajtós megoldással egyszerűen kinyitom a ketrecajtót, alátolok egy furikot, és egy az egybe bele kaparom az ott lévő, ugye mélyalmos tartással csinálom az ott lévő almot. De hogyha nem is mélyalmos lenne, akkor is csak simán egyszerűen ki lehet kaparni az egészet. Tehát igen jól lehet haladni ennek a tisztításával. Minél kacifántosabbra csinálod meg a nyúlketrecedet, annál nehezebb lesz ennek a szakszerű tisztítása, annál több időt fog igénybe venni, hogy ezt ki tud takarítani. Tehát ha megvan a hely, megvan a ketrec, következő lépés, hobbi szinten szeretnéd a nyulat tartani, tehát csak szeretnél 1 vagy 2 nyulat, hogy legyen egy házi kedvenced, és ugye akkor gyerekeknek legyen egy simogatnivaló, vagy pedig szeretnél belőle egy kis húst is látni, tehát nem vagy egy vegetáriánus, nem kerestem a szót, nem jutott eszembe, sőt igazán szeretnéd a különböző nyulas ételeket megkóstolni, annak függvényébe kell akkor vásárolnod. Amennyiben úgy döntesz, hogy szeretnéd, hogy a család is egyen belőle, tehát nem csak simogatós nyuszit akarsz tartani, akkor célszerű és érdemes hús nyúra
kistermetű, ilyen 4-5 kilósig max megnövő fajtákat kiválasztani. Nem javaslom, hogy ilyen parasztnyúllal kezdj, és azt se javaslom, hogy rögtön németóriással kezdj, főleg ne olyan németóriással, amit nem tenyésztőktől vásárolsz, hanem például a szomszéd Józsi szólt, hogy neki nézd csak mekkora nyula van, 18 kilós nyula van, és megmutatja abból, ne vegyél abból. Akinek 18 kilós nyula van, az nem nyúltenyésztő, hanem az csak tart nyulat, és hogy igazából a 18 kilós nyúl nincs is, de ő 12 kilós vagy 10 kilóst is 18 kilósnak látja, de az agyonhízlalt nyúlról beszélünk, úgyhogy te avval ne foglalkozz. Olyan tenyésztőt keres, akitől be tudod szerezni a nyulállományt, ahol le tudod ellenőrizni, és mint említettem, azért is ezt a húsfajta nyulat javaslom, mert most képzeld el, ha veszel egy burgundit, ami annyira nem érzékeny a dolgokra, vagy veszel egy pannont, ami szintén annyira nem érzékeny a dolgokra, vagy veszel egy németóriást, ami minden szírszalra érzékeny, tehát betegségektől megkezdve kokcidózis, fososodás, felfúvódás és a többi, akkor úgy igazából nagyon hamar el fog menni a kedved a nyúltenyésztéstől, vagy nyúltartástól, hogyha megtörtént az első pusztulás. Fontos mondani, hogy ha olyan helyen laksz, most már így kihangsúlyoznám, hogyha olyan helyen laksz, ahol előfordulhatnak ezek a nyúlpestis és a mixomatózis, akkor mindenképpen az oltás az kötelező. Ha viszont olyan helyen laksz, hogy még a 300 km-es vagy 100 km-es körzetben még nyulat se ismernek, vagy nem is tartanak, akkor nagy reménységgel a mixomatózis nem fog nálad előfordulni, és talán még a nyúlpestis is el fog kerülni, tehát akkor kihagyhatóak az oltások. Ennek neked kell utána járni, én ezt innen nem tudom elmondani, hogy igen vagy nem, de hogyha vannak problémák, akkor oltani kell. A harmadik nagyon fontos, hogy hány nyúllal induljál, ezt még elmondanám. Igaz, ez az 5. kérdés, úgyhogy maradunk a 3. kérdésnél. Milyen anyagi kereted van? Tehát mikor leülsz gondolkozni, hogy kellene egy pár nyulat tartani, akkor kezdj el azon is gondolkozni, hogy mennyi az az összeg, amit rá tudsz szánni, hiszen azt befolyásolja, hogy milyen ketrecet fogsz építeni, tehát vásárolsz megfelelő ketrec építésre való faanyagot, vagy pedig csak körülnézel otthon, és bármit fel tudsz használni, tehát kidobott hűtőtől megkezdve szekrényt át tudsz alakítani, mint például nekem is itt van, látjátok, 2 nagy ruhás szekrény, ami régi szocialista maradvány. Ebből is simán lehetne csinálni nyúlketrecet, tehát minden probléma nélkül. Egy kis átvariálásra lenne szükség rá, meg ezeket az ajtókat lecserélni, telibb ajtókat tenni ilyen átlátszóval, hogy legyen légmozgás. Mindent meg lehet oldani. És ugye kreatívnak kell lenni, hogy minél olcsóbban megoldani, de hogyha van rá kereted, akkor célszerű már az elején megtervezni, mert akkor az a hátsó udvarodnak a dísze is egy nyúlketrec. És megnézni több videót is, és magadnak papíron megtervezni minden lépést, hogy hogy fogod felépíteni, és azt figyelembe véve, amit egy ketrec építésnél, ugye egy jó nyúltenyésztő, vagy akár az én csatornámon találsz, és tanácsokat tudsz kapni, hogy milyen méretekből induljál ki. Ezt érdemes figyelembe venni, hidd el, hosszú távon rengeteg pénzt megspórolsz saját magadnak vele. Van-e mindenre, ez a 4. kérdés, van-e minden nap legalább 1 vagy 2 órád? Ez szintén nagyon fontos, hogy tedd fel magadnak, hogy fogsz-e rájuk szánni legalább napi 1, de akár 2 órát is, hiszen a nyulat azért rendszeresen etetni kell, itatni kell, takarítani kell a nyúlketrecek közelébe. Ha most megnézitek, megmutatom nektek, hogy néz ki itt most nekem. Látjátok? Hát holnapra van betervezve, illetve szombatra, de legrosszabb esetben pünkösd utáni keddi napon fogom ezt csinálni, a ketrec takarításokat. Addig kibírja, muszáj neki kibírni, mert egyszerűen nincs időm vele foglalkozni, de már nagyon dzsubában van, 3 hete nem volt takarítva. Hiába mélyalmos, most sikerült kerítenem egy kis szalmát, eddig elfogyott a szalmám is sajnos. De itt lesz egy komoly napos munka, tehát időd van rá, energiád van rá, mert ezzel mind foglalkozni kell. A kisállattartás minden esetben felelősség, a nyúltartás úgy szintén.
A nyúl nem tud elmenni vizet inni, ki tudod nyitni a csapot, és a nyúl nem tud főzni magának, ezt csak te tudod neki betenni a kaját, úgyhogy erre oda kell figyelni. Az 5. kérdés, amit tetsz fel magadnak, ugye az imént mondtam, hogy hány nyúllal kezdjek. Én mindenképpen azt tanácsolnám, hogy 2 anyával, és ez középtestű nyúl legyen, tehát ilyen húshozamú nyúl, és 1 bakkal érdemes kezdeni. Ne kis nyulakat vásárolj, soha ne kis nyulakat, hanem már legalább 4-5 hónapos nyúllal indulj, ha még nem voltál nyúltartó, mert minél idősebb egy nyúl, annál kisebb a valószínűsége, hogy elcseszed, és meg fog dögleni, úgyhogy erre figyelj oda, mert az megint csak elveszi a kedvedet, illetve ugye a pénztárcád is meg fogja érezni, ha elpusztul. Higgyétek el, ha 2 anyanyúllal és 1 bakkal elindulsz, akkor szépen, nem kell neked rögtön sietni, szépen bepároztatod, egyik nap egyik nyulat, másik nap másik nyulat, vagy ha jó a bak és jó kaját adtál neki, akkor csinálhatod úgy is, hogy reggel az egyiket, este a másikat, de lényeg az, hogy 24 órán belül legyenek a pároztatások, ezt 3 nap múlva ugye megismétled, és minden gond nélkül, ha le fognak fialni, és főleg ezek a pannonok vagy a burgundik, de főleg a pannonokról beszélek, le fognak fialni garantáltan, és ha túl sokat fialnának, és akkor a 2-3 napon belül a 2 fészekből a fiókákat át tudod pakolni, hogyha az egyik kevesebbet fialna, a másik meg többet. És lényeg az, hogy ha évente csak 3-szor pároztasd, ne csinálj intenzív pároztatást, akkor már a következő évre, teljesen mindegy, hogy mikor indultál el, és csak egyszer fialt is, leválogattad magadnak a 2 nyúl alól a nőstényeket, hozol egy friss kant, a régi kant is meghagyod, hiszen van még 2 anyád, amit tudsz vele pároztatni, és szépen már jövő évben, már amit fialtak, azokat a fiatal anyákat beállítod, és annyi húsod lesz, hogy csak bírjad megenni. A 6. pont, ami nagyon fontos, mielőtt mindenbe belevágsz, érdeklődj a környéken, hogy vannak-e olyan gazdák, vagy van-e olyan gazdaság, ahonnan tudsz vásárolni terményt a nyulaidnak. Tehát ne csak tábba gondolkozz, bár 2-3 nyulat is fel lehet tábba nevelni, de feltétlen fontos, hogy legyen tápod is. Pontosan, bocsánat, legyen terményed is. Tehát zabod, árpád, tritikálé, hát egy kis búza, tengeri is télen főleg jöhet minimálisan, széna, mert sokan úgy gondolják, hogy tudnak kaszálni annyit, hát ha meg tudod oldani, mondjuk faluhelyen laksz, és van olyan kaszálód, mint például látod nekem van egy ilyen háztáji kis kertem, nem tudom mennyire adja vissza a videó, de az egyik fele, tehát ez 22 méter széles ez a telek, és innentől azt hiszem 60 méter hosszú, és az egyik fele már 2007 óta, persze mindig cserélgetem a feleket, 2007 óta lucernával van bevetve. Hát én ezt folyamatosan kaszálom. Ez ha 2 anyanyulam lenne, plusz hozzá egy bakom, akkor ez a fűmennyiség, ugye ezt 5-ször is le lehet kaszálni egy évbe, plusz ugye hátul is mező van, onnan is tudok füvet felhozni, és még szembe velem, hogy meg fogom nektek mutatni ebben a videóban is egy lábánál lakom, tehát ott is van egy ilyen legelő rész, egy ilyen mezős rész, tudok kaszálni, tehát meg tudom oldani egyénileg is, ha csak 2-3 nyulat tartanék, és hozzávalók is leszármazottakat, illetve kukorica van a kertembe bevetve, tehát maga a kukorica az a nyúlnak szintén télen nagyon jó kaja, illetve ha nagyon muszáj, csemege kukorica is van vetve, annak a góréját a zöldön levágom, ugyanúgy etethetem a nyúllal, tehát tudok önellátó lenni, erre akarok rátérni. És nagyon fontos, hogy ha nyulakat tartasz, és lesz legalább 10 nyulad, és legalább 10 ketreced, akkor mindenképpen legyen tyúkod is. Egyrészt ezért, a tojásé, mert folyamatosan tojnak. Másrészt azért, hogy magát, amit a nyúl pazarol, meg fog pazarolni, azt ők fel tudja etetni velük. És mellette olyan hasznod is lesz még belőle, mint például a nyúltrágya, ami itt áll nekem is, már látjátok? Még ezt még 2-szer meglocsolom, ez jövőre 100%-os komposzt lesz, és mehet ki a földemre. Tehát ugye muszáj mindenképpen ezt meg kell csinálnod, és akkor
nem lesz gond az önellátással, de hogyha nincs a környékeden ilyen, és nincs ilyen kerted se, akkor el kell gondolkoznod, hogy csak táp marad. Azon is fel lehet nevelni a nyulakat, de ugye az nem feltétlen olyan lesz már a ízvilág, mint például amikor szénát, terményt is adsz nekik rendszeresen. És illetve szalmára is szükség van, vagy pedig fodrócra. A fodróc az, oda is írtam, hogy azt mondja, hogy forgács, faforgács. Főleg ez a faforgács, hogyha fenyőfának a forgács, amikor gyalulják lefele a deszkákat, vagy az oszlopokat. Na, az a forgács, az tökéletes jó alomnak. Persze csinálhatsz öntisztító ketreceket is, rácsos ketreceket, ami alulra lehullik és tisztítódik, akkor nem szükséges ez az alomanyag, de valamennyi alomanyagra mindenképpen szükséged lesz, tehát hogy erre is gondolj, hogy tudsz-e valahonnan beszerezni. Mert ha nem tudsz, akkor drága pénzen kell megvenned, és ha az ilyen cuccokat drága pénzen veszed meg, egy példát mondok, hogyha veszel, most elmentsz egy asztalos műhelybe, és ami neki az úgy igazából az asztalosnak az egy szemét, mert csak szemét, és te azt mondod, hogy felszed-e 50 zsákkal, mégis ő fogja neked a sört állni, hogy elvitted, jobb esetben, legrosszabb esetben viszel neki egy sört vagy egy fagyit, és ennyibe fog kerülni, de ha ugyanezt a fodrócot becsomagolva 5 literes kiszerelésbe megveszed a kisállatboltba, akkor ilyen 500 forintot fogsz érte fizetni, és az 5 literes az neked egy ketrecbe elegendő, csak egy ilyen fiókba. És ha van 10 fiókod, akkor már csak egy almozás 5000 forint. Szóval a lényeg, hogy mindenképpen nézzél körül. És ha ezt a 6 dolgot betartod, és itt újra felsorolom, hogy milyen helyed van, tehát körbenézel, hobbi vagy hús lesz a nyúlnak a célja, a nyúltartás célja. Látjátok, itt is fel van halmozva nekem a táp, de már nem csak a nyúlnak, hanem a fűrjeknek is, meg a tyúkoknak is. Hány nyúllal, tehát nem sok nyúllal, de legalább 3 nyúllal kezdeni fogsz. Van-e minden nap egy kis szabadidőd? Ha ezeken minden elgondolkozol és úgy vágsz bele, akkor hidd el, már nem fog meglepetés érni. Még ami fontos, amit nem írtam fel. Szerezz be etető és itató edényeket. Legrosszabb esetben etető edénynek tökéletes a régi kályha szétszedve, ezek a csempekályhák. Miért fontos, hogy ilyenbe rakjuk a kaját? Ha nem ilyenbe rakod, a nyúl egy az egybe játszani fog vele, és ki fogja állandóan burítani, amiben rakod. Láttam olyan nyulászokat, akik betonból öntik ki az ilyen etető edényeket, az is egy megoldás, tehát minden gond nélkül ezt meg lehet csinálni. Viszont, hogyha egyszer van rá kellő anyagi kereted, beszerezted az ilyen önetetőket, akkor ezt egy nap csak egyszer feltöltötted, vagy 2 naponta egyszer, és 2 naponta, vagy egy naponta megadsz be nekik szénát, akkor nem lesz vele probléma, illetve itatóedényeket is beszerzel. Ez mind-mind ugye attól függ, hogy milyen az anyagi kereted. Most ezek is koszosak, erre is külön egy nap kell lesz erre a tisztításra, tehát ez mind-mind vett figyelembe, hogy azért van velük munka. Hát még magamról annyit, és itt megint csak ide előre beszélek a kamerába. Ha új vagy a csatornámon, akkor tudnod kell rólam, hogy 2007-ben kezdtem el nyulakkal foglalkozni. Ugye most 2025-öt írunk, tehát 18 éve. 18 év alatt nagyon-nagyon sok tapasztalatot tapasztaltam meg a nyúltartás terén. Főleg azért, mert nem 1, 2, 3, 10, 20 nyulat tartok, hanem azért, mert évente átlagosan ilyen 600-800 darab nyúl kerül ki a gazdaságomból. Ez a gazdaság ez nem önfenntartó, pontosabban önfenntartó, de nem termel annyi jövedelmet, rosszul fogalmaztam, bocsánat, hogy engem is eltartson, vagy egy fizetést kiváltson, úgyhogy dolgoznom kell mellette természetesen ugyanúgy. Hiába 800 nyulam van évente, még akár ha lenne, hát 3-szor ennyivel tudnám kiváltani, tehát ilyen 2400 nyúl per év, plusz, hogy jól el tudjam adni, tehát az már kiváltana egy fizetést, viszont ahhoz az kellene, hogy meg kellene 3-szorozni ugye a jelenlegi ketrec, hely, meg minden szintet,
és háromszor annyi munkával is járna természetesen. Elkezdtem utána fűrjekkel is foglalkozni, és ugye amiket tapasztaltam, amikor saját magam is belefutottam problémákba, és hiába próbáltam tapasztalat hiányában tanácsot kérni különböző nyulászoktól, nyúltartóktól, mindig bele mentem fejjel egy olyanba, hogy az emberek nem akarják megosztani ezeket a jó tanácsokat, nem akarnak ezzel semmit se, úgy igazából segíteni a másiknak. Nagyon ritkán volt olyan, hogy egy nyulász azt mondta volna, hogy figyelj, ezt így csináld, vagy úgy csináld, vagy amúgy csináld. Inkább talán az állatorvos, aki mondott ilyen dolgokat. Úgyhogy még szeretném nektek, ugye, amiről beszéltem, a hegyet megmutatni, és csak már innen megyek. Tehát azért mondom, hogy nekem azért van kaszálási lehetőségem rengeteg. Na most meg is fordítom újra a kamerát. És hát nem tudom mennyire adja vissza, de látjátok, itt is rengeteg fű van, amit tudunk kaszálni. Úgyhogy van mivel foglalkozni. Szerintem ki fog kapcsolni a kamera, úgyhogy el is köszönök tőletek ezzel a képpel. Szép napot nektek, köszönöm, hogy nézed a csatornámat, iratkozz fel, ha még nem vagy tag. Sziasztok!